Rakitic a szöglettel. Sidney és Suárez egymás mellett. Gól! 11. perc, Suárez góljával vezet a Barcelona. Rakiticé a szöglet, és Sidney nyilván azt reklamálta, hogy Suárez lökött rajta, és könnyen lehet, hogy ebben van is valami. Suárez a gólszerző, 0-1. Igen, ott a jobb karjával eltaszította magától a Brazilt. Ahhoz képest, hogy az utolsó 17 bajnokiból egyet nyertek meg. Óriási helyzet, 2-0. 24. perc, 28 bajnoki gólja van. Iniesta, Messi, és ez most nem volt les. Juanfran a leghátsó ember, aki belógott. Tökéletes átadás. És Suárez nagyon-nagyon higgadt, éppen elfért a labda ott Manu mellett. Gyönyörű akció végén. Megduplázza a vezetését a Barcelona. Gólja a bajnokságban. Suárez pedig a két gólja mellett kioszt egy zseniális gólpasszt. Nagyon-nagyon elcsúszik a védelem. Ember nincsen Rakitic közelében. Ellövi egyből, Manu csak beleérni tud. Gyönyörű gól. És ez eddig Suárez nagy napja. Suárez. Indul Neymar. Messi. Messi. Nagyon nagy passz! Suárez. 4-0 alatt megduplázza a félidei vezetését a Barcelona. Zseniális passz volt Messitől. Láthattuk, hogy Suárez nem volt lesen. Ellövi egyből, Manu ehhez is hozzáér. Újabb Messi gólpassz. Ez is Suáreznek ment. Meg a Sporting Gijont látja vendégül. Neymar, nincs les. Neymar begurítja középre. Most van bent. Suárez 5-0. Suárez 4. gólja. És hogy Neymar mennyire önzetlen volt. Amikor semmi nem sikerült neki az utóbbi időszakban, most megpróbálhatott volna egy gólt szerezni. Rakitic. Rafinhának ugye még szeptemberben volt az a keresztszalag szakadása. Suárez gyönyörűen veszi át. Messi gól! 6-0, 73. perc. Úgyhogy 450-ről Messi elindult az 500 irányába. Már ami a Barcelonában rúgott gólokat illeti. Bartra bukkan föl. Nagyon nagy szól, gól! 7-0, Bartra! 79. perc. Bartra második gólja a bajnokságban. Luis Enrique is mosolyogva veszi tudomásul. Tényleg ez az a meccs, amikor minden... Bartrának a Levante ellen volt gólja még szeptemberben. Nagyon higgadtan rúgta el a... Способны сыграть тот же футбол, что, например, Вильярреал против Барселоны. С одной стороны. С другой, все-таки они будут бороться за выживание. Это в меньшей степени касается Бетиса. Ну а Неймар все-таки успевает забить. 8-0. Совсем рассыпался Депортиво. Такое ощущение, что не просто в меньшинстве играет команда, еще и дети какие-то вышли на поле. Но вот...